száz, magasba száj, égig érő hegyek felett. Ha száz, ne add a láb a sasok között, legyen helyed! Hölgyek, urak, gyerekek! Üdvözletem mindenkinek! A próza ma nem kap helyet. Így hát, csak is rímelhetek. A műsor címe mi más volna? A vers a lélek szószólója. Jöjjön hát most sok-sok strófa! Kezdődjék a rímes móka! Ha egy kis madár a béke emelt tenyeredbe végre, az út szélén ázva-fázva törött szegénynek a szárnya. Riadtan néz az óriásra, ó, bár egy nap újra szállna, szíve akkor vidám lenne, de csak gubbaszt, oly rég egyre. E rémekből kovácsolt, látszólag mesés történet, mágikus hidat ácsolt tündérnek, embernek, törpének. Amin átkelhetsz majd te is, hogyha végig velünk tartasz. Bárha gondolod, csak legyincs, ilyen mesét százat hallhatsz. Ám de szólok jó előre, hogy a mese most nem pálya, való világ keringője, és ezennel felkér táncra. Rajzoltam egy angyalt, és képzelt, életre kelt, mellém ült csendben, s lágyan átölelt. Te nem vagy valóság, toltam el magamtól. A képzelet világa becsapott már párszor. Széttéptem a rajzot, papírangyal nem kell, és ő csak nézett rám bánatos szemekkel. Képzelet vagy valóság, hogyan döntsem el? A képzelet szárnyán való világ ölel. A szellőleány megpihent a bús néma hegyhez érve. Eddig még soha nem tett ilyet. Csak cseppnyi életét élte. A titkos völgynek rejtekét még nem hagyhatta volna el. Ám ha egy érzés szárnyra kélt, akkor hát bizony szállni kell. Hello, picúr! Mizus veled? Örülök, hogy ide szálltál. Elárulod nekünk neved? Már ha képes vagy, hogy szóljál. Ó, de furcsa! Értem szavad, és ráadásul beszélek. Az érzés egyre bennem matat, lehet, hogy már tényleg élek? Nincsen nekem most még nevem, hiszen éppen csak hogy vagyok, de ha mondjuk adnál nekem, attól lelkem már is ragyog. Élek, testem csak elhaló gyönge ág. Lélek, halhatatlan végtelen világ. Félek, eltörnék, ha tombolni kezd a szél. Élek, nem volt és nem lesz jobb esély. Nem alma és nem is körte, és nem ágon függő bögre, hanem mit még sosem láttam, aranyszínű dobozkákban, ezüst masnikkal átkötve, megcsillan épp egyik fénye. Na de vajon mit rejthetnek? A kibontástól csodát tesznek. Ám a doboz kicsit sunyi, mert egyet is kibontani, mozdulatot mit sem érne. A gondolat hasson végre. A kulcsmondat nem lehet más, szívből jövő rímalkotás.
Legyintenek majd oly sokan, szívükben nem kaphat helyet. De ha egy bolygónak lelke van, az csakis a föld anya lehet. Hiszed vagy sem, létezik, én ezt most is tisztán érzem, és szeretetre éhezik, akár a fény a sűrű éjben. Minden könycsepp egy-egy üzenet, nincs semmi veszve, míg él a szeretet. Minden könycsepp egy-egy üzenet, nincs semmi veszve, míg él a szeretet. Petőfi él, mert létezik, mint a végre kimondott szó, mely szabadságra éhezik, miképp az áradó bősz folyó. Állhatja útját ezernyi gát, vagy akár térés idő, de addig bármit szakíthat át, míg hajtja a legbenső erő. A boldogság nem matek képlet, még csak nem is gyümölcstorta. Egy kis bárány szépen béget, anyut bújni de jó volna. Ez már hozzá közeledik, ha ott van épp az anyukája, de azok soha meg nem lelik, kik csak várnak a csodára. Remény lángja újra lobban, apró madár szárnyát bontja, a magány baktat elkullogva. Mondd, mi történt, más is értse. Önmagadban hittél végre. Mikor lángra lobbant, apró és gyenge volt, valami furcsa árnyék lassan fölé hajolt. Szeretetével körbefont a lágyan, és életre kelt az ív csak égő lángban. Azóta benne él, mégis nyugalmat áraszt, a létezésével nyújt örök támaszt. A vers látszólag rímes próza. Szavak által szépen sorba, de valójában mi más volna, mint a lélek szószólója. Na meg persze egy jó haver, ugye érzed? Át sosem ver. Ha bánatos vagy, átölel, mivel ott lesz mindig közel. Fantáziánk sosem fárad. S valóság lesz egy szép napon. Ha madár vagy, én a szárnyad. És ha a múlt, én holnapod. Az emberek közt élt, közülük csak egy volt, így nem látta a célt. Harang érte nem szólt, de ott volt a fény. Ott volt szemében más élet vágya,